Tatár János vagyok, itt lakom Pocsaljba. Egy 1002-es Lada versenyautón van a fiammal együtt. A motorja egy 1.6-os Niva motor, egy nagyszelepes hengerfejjel, 3.16-os havasi vezérműtengellyel, egy dupla eloltó 40-es karburátor van rajta. Golf elektronikus gyújtás, becsövezve. Futóművőről érdemes tudni valamit? Futóművel katonaszilendek és bronzszilend van elő. Ez mit jelent, a katonaszilend? Egy katona nevezetű úriember gyártja egy ilyen zöld műanyag, vagy ilyen bakelitszerű, sokkal erősebb, mint a széria. Azokat használjuk hátul is, megerősítve. Láttam, hogy eléggé pattog az autó, mi eredményezi ezt? 4 bőrstein van benne, igen kemény gátlók. Tehát rallycrossban indulunk a fiúval. Oda van építve ez az autó tulajdonképpen. Igen, látszik felnél, hogy igen, ott van. Megviseltes egy kicsit szerencsétlen. Igen, ő már kapott a jogból. Mindig voltunk oda Nyírturán versenyen. És milyen a nyírturai pálya? Nagyon jó. Eredmény? Kiestünk. A bal első talpasom széttört. Katonaféle? Nem, ez egy gyári talpas. És az nem bírta, volt, mert az már nem bírta, igen. Úgyhogy ennyi, kiestünk. Kipufogó rendszer? Az milyen van alatta? A kipufogó, hát ez egy ilyen Pesten gyártották, olyan, mint a sós perec, úgy össze-vissza van forgatva. 4 leömlős? 4 leömlős, 60-as rendszer, de nem az igazi Janó dobos rendszer, hanem ez egy ilyen csinált, de jó. által gyártott, én így vettem, de működik. És jó, hogy szól, és jó, működik. jön rajta kifele az anyag. Jön, igen. Rendben, köszönöm szépen. Én köszönöm.